shake my nerves and you rattle on my brain. Too much love drives a man insane. You broke my wings, but what a thrill. It's your baby, she's picked up all the fire. Második alkalommal rendezte Ki mit tudott a Nyíregyházi Egyetem mentor programjában résztvevő diákok számára. A különböző műfajokat képviselő versenyzők között akadt olyan is, aki a mentorának írt saját versét adta elő. Köszönöm, hogy nap mint nap dicsért, bár nem mindig tudtam miért. Köszönöm a dorgáló szavakat, melyekből még többet tanultam. Ott ültem a kolléganő mellett, akinek potyogtak a könnyei, és ugye elég nehéz volt megállni, hogy, ne, hogy én is ne könnyezzek rajta. Tényleg nagyon megható vers volt. Azt gondolom, hogy ez a programnak az egyik fénypontja lehet, anélkül, hogy végignéztük volna az összes programot. A Ki mit tud verseny célja, hogy a gyerekeket pozitív élményekben részesítsék, és emellett felkutassák a tehetségeket, mondta el Baracsi Ágnes, aki úgy látja, a rendezvény a vártnál is nagyobb sikert aratott a hátrányos helyzetű fiatalok körében. A tavalyihoz képest idén kétszer annyian jelentkeztek a programba, akik a színpadi produkciók mellett rajzaikkal is összemérték tehetségüket. A Ki mit tud azonban csak a jéghegy csúcsa, hiszen a közösségi élményt jelentő találkozást megelőzi az egyetemi hallgatók áldozatos munkája, akik a Tanítsunk Magyarországért program keretében folyamatosan segítik a tanulmányi felzárkóztatásra szoruló diákokat, fogalmazott Baracsi Ágnes. 8. fél éve tartjuk ezt a programot, úgy látszik megint egy nagyon sikeres produkciót hallhattunk, és való igaz, hogy már olyan gyerekeink vannak, akik vagy a mentorprogram részesei voltak, és középiskolásként találkoztunk vele, sőt már olyan mentoraink is vannak, akik azt mondták, hogy visszamentek abba az iskolába mentorálni, ahova ők annak idén jártak diákként. A Nyíregyházi Egyetem rektora szerint a mentorprogram sikerességét mutatja az is, hogy a legutóbbi beiskolázási ciklusban jelentősen nőtt az egyetemre jelentkezők száma. A Nyíregyházi Egyetem a 2023-24-es felsőoktatási beiskolázási ciklusban 60%-os növekedést ért el az előző évekhez képest, ami hihetetlenül nagy eredmény. Ennek természetesen vannak törvényi szabályozási okai, de ez Győrbe is ugyanaz a törvény, és Szegeden is. Nyíregyháza tudta ezt a hihetetlen növekedést produkálni, alapvetően azért, mert az egyetem és a térség olyan mentorhálózatot működhet, hogy a halmozottan hátrányos helyzetű családokon próbál segíteni és alternatívát mutatni. Szabó György hozzátette, a program azt üzeni minden hátrányos helyzetű család számára, hogy az iskoláztatással segítik a legjobban a gyermekeiket, akik így az életben várhatóan jobban fognak boldogulni.